Sziasztok, Tamás vagyok, ez itt a Direct Life 33, ahol vinillemezekkel fogunk foglalkozni, és mindennel, ami ahhoz kapcsolódik. Kezdjük is el! But as crazy as it sounds, watch me. Kezdjük is el! A mai videóban egy zenést szeretnék nektek bemutatni, illetve neki az egyik albumáról szeretnék egy kicsit beszélni. A zenészről annyit lehet tudni, hogy 13 éves kora óta zenél, gitározott egy együttesben, ezzel az együttessel turnézott is az Egyesült Államok keleti partján, majd a hip-hopos elemek felé fordult, elkezdte őket készíteni, gyűjteni, majd az első önálló albuma 2011-ben jelent meg, azóta 15 albumot adott ki, ezek mind digitális formátumban elérhetőek, és ebből a 15 albumból 3-at elkészítettek LP-n is. A zenészről még annyit érdemes tudni, hogy ő mindig egy kakasállarcban szerepel, mind a videoklippeken, mind a képeken. Teszi ezt azért, mert azt mondja, hogy ne vele foglalkozzunk, hanem inkább hallgassuk, élvezzük a zenéjét. És azért választottam ezt az albumot bemutatásra, mert amikor először a kezembe vettem ezt az albumot és meghallgattam, már akkor egy pozitív élmény, nagyon pozitív élmény fogott el, feldobott ez az album, illetve az egész album hallgatása közben olyan érzés kerített hatalmába, mintha utaznék. És ez nem csak térbeli utazás, hanem egy belső utazás is. Tulajdonképpen erre invitál meg minket a zenész, mintha az emlékeiben járnánk, végig utaznánk az ő életének egy szakaszát, a cselekményeket, a történéseket, amik történtek vele, néha az emlékeiben vagyunk, és hogy ezek valós élmények-e, vagy csak kitaláltak, vagy éppen az ember a sajátjából tud meríteni, saját emlékeiből, saját útjaiból tud meríteni és visszaemlékezni. Ezt így nem fogom tudni megmondani, de hogyha meghallgatjátok az albumot, akkor szerintem fogtok tudni vele azonosulni. És hogy hogyan is érte el ezt a zenész, a különböző hangszerek megjelenésével, azoknak a hangsúlyával, illetve az ehhez tartozó ütemek megváltozásával, az énekhangok megjelenésével operált jól ez a zenész, és mindig tudjuk, hogy éppen hol járunk, hogy az utazásunk az térbeli, vagy egy belső utazáson veszünk részt, egy emlékképben vagyunk, egy élményünket idézzük föl. Ezeket nagyon jól összerakta. A hangszerek térbeli megjelenése, az énekesek térbeli megjelenése, hol az előtérben szólalnak meg, hol a háttérben, hol pedig csak mellékszereplőként, vagy ezeknek az együttes megjelenése segít nekünk eldönteni, hogy éppen készülődünk, indulásra készülődünk, sietünk, ne késsük le a buszt vagy a repülőt, akkor éppen esetleg egy pályaudvarra érkezünk, vagy egy repülőtér várótermében, vagy éppen egy kicsit relaxálunk, megpihenünk, elmélyülünk az emlékeinkben. És ez az, ami megfogott ebbe az albumba, ez az, amiért nagyon tetszik nekem, és ezért döntöttem úgy, hogy ezt mutatom be nektek most ebben a videóban. És a készítő nem más, a zenész, mint Brock Berrigan, és az album címe a The Narrows. Mutatom még egyszer. Itt van ő, a zenész, természetesen kakasállarcban. Ez a borító előoldala. Mutatom a hátoldalt, kakasállarc a kezében. Az album címe, a The Narrows, egyébként egy helyre utal. Ez a hely az Egyesült Államokban, Utah államon belül található, a Zion Nemzeti Parkban,
egy kanyont neveznek The Narrowsnak, szűkítés jelent szűk kanyon. Magán a lemezen és magán a lemez borítóján nem található meg semmilyen információ, illetve kódszámot sem lehet találni rajta, hogy ki készítette ezt, hol készült. A lemezen is csak egy Matrix szám található, a labelön semmilyen információ nincsen, csak annyi olvasható rajta, hogy A oldal és B oldal, illetve magáról a zenészről lehet látni egy-egy képet, természetesen kakasállarcban. Egyébként maga a lemez a Q-Rates gondozásában jelent meg, ők közösségi finanszírozással foglalkoznak, tehát limitált kiadványok ezek, nem gyártottak belőle több tízezret, és még annyit szeretnék elmondani, hogy érdemes ellátogatni a honlapjukra, ugyanis nem csak külföldi zenészeknek, előadóknak a vinillemez megjelenését segíti elő, hanem magyarországi zenészeknek, illetve előadóknak. Most is fut egy projekt, illetve előkészületben van egy másik, tehát érdemes felnézni a honlapra, lehet, hogy találtok olyan vinillemezt, amit eddig nem sikerült megszereznetek. És most hallgassunk is bele két olyan részletbe, ami szerintem nagyon jól tükrözi, amit én itt elmondtam nektek. He's human after all. Take off the mask.
Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Ha megjegyzésetek van, írjátok le kommentbe. Ha tetszett a videó és még többet ilyet szeretnétek látni, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm a figyelmeteket, Tamás voltam, és ti a Direct Life 33-at láttátok. Sziasztok! But as crazy as it sounds, watch me.